Köszöntelek benneteket Spanyolország negyedik legnagyobb és egyben legrégebben lakott régiójából, Aragóniából. Területén található a természeti szépségekben bővelkedő Pireneusok déli része, és a térség gazdag történelméről árulkodó számos történelmi szebbnél szebb várkastély és kolostor. Aragónia kapuja a dombtetőn emelkedő Morella vár. Stratégiai jelentőségénél fogva számos birodalom, köztük a római, a vizigót, a mór és a napóleoni háborúk helyszínéül is szolgált. Albarracínt a domb tetején álló mór erődjével Spanyolország legszebb kisvárosának tartják. A Vörös-kanyont a helyieken kívül szinte alig ismerik, pedig téglavörös színű szikláikkal és virágokkal borított völgyeivel meseszép látványt nyújt. Zaragoza, Aragónia központja. Francisco de Goya városának ikonikus látnivalói közt csodálhatjuk meg Spanyolföld leghatalmasabb barokk katedrálisát. Loire vára és kolostora Aragónia szíve. Ezen a páratlan szép hegyvidék lejtőjén alakult meg a 10. században a mór uralom alól felszabadult Aragón keresztény királyság. A szépfekvésű Festői Agüerót a szó szoros értelmében körülölelik a körülötte magasodó sziklatornyok. A Rio Gallego völgyében fák között kanyarogva érünk a Juan de la Peña erődbe. A sziklába vájt csaknem 1000 éves kolostora az első aragón királyok nyughelyéül szolgált. Habár az aragoni dombvidék eldugott falvai némelyikének csak pár száz lakosa van, de ezek nem akármilyenek. Sok száz éves történelmük emlékeit ragyogóan konzerválta az idő. Az Ordesa Nemzeti Park a világörökség része. Heppehupás, kanyargos erdei utakon 2300 méter magasságban Európa talán a legszebb és legmélyebb kanyonjához, az Ordesához jutunk. Letekintve a mély völgy, szemben pedig a Pireneusok legmagasabb csúcsa látható. Aïnsa mindössze 2 utcából álló városka. Felújított házainak virágokkal dúsan borított erkélyei alatt sétálva, itt minden a középkort idézi. Alcázar egy dombok közé rejtett különös hangulatú város, ahol nem csoda, hogy rögtön kedvünk támad a csodaszép utcácskáinak felfedezésére. Élményekben gazdag kalandos utunkról filmet is készítek, mely egy későbbi időpontban az ÁP újpesti rendezvénytér színháztermében lesz látható. További részletek az aprendezvényter.hu vagy honlapomon a www.györgynemet.hu-n olvasható. Minden érdeklődőt szeretettel várok!